A tónál. Csodák, ha vannak is, másokkal esnek meg. A kavicsot a tóba dobom, fodrosodik a víz, a kacsák felrepülnek, ha megátkoznak, hát így jártam. A bűnnél édesebb a megtérés. Gallérom nem lesz fehérebb, sem szívemen a tövisfolt, mert tudd, hogy én holtamból is felriadok, s hogy vannak tüzek, kicsik, nagyok, közepesek, amelyek ki nem alszanak, és én is csak tűz vagyok. Kislány a pályaudvaron. Amikor megérkeztem Magyarországra, szerettem azt is, ahogyan a hangos bemondó recsegte ropogta, a második vágányon vonat halad át. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak. Kedvem lett volna beszélni hozzá, jó estét bácsi, az úton kislány mondja. Jó estét bácsi, ilyesmi, szerettem volna megtudni, hol lakik, takarítóra, kertészre van-e szüksége. Jól fésült urak, szép leányok zártak aztán körbe, de egy csütörtökön végül utat kértem, elnézést kérek, én a híres vacsorára jöttem. Hát valami, ez reménytelen. Valami, nem tudom, biztatót, vagy valami ilyesmit akartam olvasni a végére, de itt annyi farkas van, meg minden. Ez egy kis szurkálódás a férfiaknak. He. Vigyél el sétálni. Mutatok neked havazást. Mutatom a tél tétlen határait. Ellentétes irányból küldi szemérmes felhőit az ég, mintha csak azt üzenné, vigyél el sétálni, és told meg az eget. Köszönöm szépen.